nagy tisztelettel köszöntjük a sajtó képviselőit. Igazából egy olyan eseményre hívtuk önöket, ami egy most már másfél éves konspiratív külügyi szálakat is megmozgató eseménysornak a végére tesz pontot. Méghozzá a mögöttünk látható, nem az autó, hanem a mögöttünk látható épület, ez a Sardi utca 5 szám alatti épületnek a megszerzése, ami gyakorlatilag arról szólt, hogy ez a fővárosi önkormányzat tulajdonában lévő épület évek óta lakatlanul állt, és a mezei őrszolgálatnak a vezetője, Olá Csaba úr vetette föl, hogy mi lenne, hogyha ők ezt a mezei őrszolgálat számára megkapnák új telephelyként. Erre azért is volt szükség, mert jelenleg a Batthyány Ilona utca 2-ben lévő telephelyet hála Istennek kinőtték, ez azt jelenti, hogy akkorára nőtt az állományuk, hogy ott már nem férnek el, illetve azt jelen pillanatban még az önkormányzati tulajdon, de a kerületi rendőrkapitányság használatában van, és ott gyakorlatilag ilyen megtűrt szegény rokontként voltak ott a mezei őrszolgálatnak az emberei, és annak a telephelynek a összemenetele a mezei őrszolgálat állományához képest ez egy jó ötletnek tűnt, és akkor elkezdtük a konspirációt a fővárossal, hogy ezt hogy mind tudnánk megszerezni ezt az ingatlant, és gyakorlatilag múlt hét szerdán a képviselőtestület hagyta jóvá azt a megállapodást a fővárosi önkormányzat ingatlan hasznosító cégével, hogy 15 évre ingyen és bérmentve a fenntartási kötelezettségekkel megkaptuk a fővárosi önkormányzattól a mezei őrszolgálat számára telephelyként ezt a területet. Ez azért jó hír, mert itt már elférnek majd a mezei őrszolgálatnak a dolgozói. Ugye azt még el kell mondani, hogy ezt társulásként működik. A 16. kerület alapította a mezei őrszolgálatot, de azóta több kerület is csatlakozott hozzá. Úgyhogy méltó helyre kerülnek, úgyhogy ezennel az ingatlannak a főkormányát. Nagyon szépen köszönöm a polgármester úr! Átadnám. Innentől kezdve a fenntartási felelősség a tiétek, úgyhogy füvet kell nyírni. A környezet lakói azért örülhetnek, mert üzemszerűen itt lesz a mezei őrszolgálat, karban tartják ezt a területet, innen lesz a kiindulási bázis, tehát itt a környéken tudnak figyelni a rendszeressé váló szemétlerakásokra, illetve rendszeresen előfordul itt a vadállománynak, illetve a kerületi közlekedőknek a keleténél nagyobb találkozása, ugye itt a őszgázolásokra gondolok, úgyhogy logisztikailag egy teljesen jó hely, és ha már áttértünk a logisztikára, akkor még egy kulcsot szeretnék átadni a mezei őrszolgálat vezetőjének, ez pedig a mögöttünk látható autó, ezt szintén az önkormányzat vásárolta a mezei őrszolgálat számára, ez egy 4 kerék meghajtásos terepjáró, aminek van egy platója, a köznyelvet pick-upnak hívja, úgyhogy ez egy Ford Ranger típusú terepjáró, úgyhogy a külterületen, a mezei őrszolgálat által felügyelett területen akár elhullott állattetem van, vagy illegális szemétlerakás, vagy bármi, ami az ő tevékenységi profiljukba tartozik, ezzel el tudják szállítani, és mivel 4 kerék meghajtásos árkorbokron át tudnak vele menni, úgyhogy ezt is átadnám. Nagyon szépen köszönöm. Balesetmentes közlekedést kívánok. Az Budapest főváros önkormányzaté volt ez az ingatlan, illetve az övék is, és 15 évre ingyenes használatba adta a 16. kerület önkormányzatnak, a 16. kerület önkormányzat pedig nekünk adta ingyenes használatra 15 évre. És a tervünk az, hogy tekintettel, hogy nagyon kis helyen vagyunk most, a Cinkotán, a Batthyány Ilona utcába, ide költözik át majd a bázis, az iroda, sokkal nagyobb a hely, bent az iratoknak is. A Rákosmenti mezei őrszolgálat fog ide költözni, így van. Maga az ingatlan az közel 300 négyzetméteres, tehát itt ki lehet alakítani közösségi tereket, ugye ismert, hogy nagyon sok iskolás csoport, óvodás csoport jön hozzánk a naptástóhoz, előadásokat tartunk, stb. És akkor itt ezt ki lehet használni, ezt a területet, teret. Illetve maga az ingatlan
az szintén 2000, majdnem 3000 négyszögöles, és hát a terv az, hogy tekintettel, hogy szívügyünk a környezettudatos nevelésbe való részvétel, hogy egy ilyen kis mini állatkertet, egy ilyen kis állatsimogatót hozunk majd itt létre, ami nagyon jól összekapcsolható majd a naplástavi ösvénnyel, hisz a kerékpárút az majdnem összeköti, és ugye az elképzelés, hogy a naplástólnál csinálnánk egy olyan bemutatót, ahol a vadon élő állatokat mutatjuk be, élővilágot, növényvilágot, itt pedig hát a őshonos házi állatfajtákat. Lesz benne egy, ahogy mondtam, egy közösségi tér, és ott akkor esős vagy hideg idő esetén tudjuk folytatni az előadásokat. Akkor most konkrétan a következő lépés, hogy nekiestek az épületnek, és óriási felújítás. Igen. Hát most pont azért jöttünk többek között, hogy felmérjük, mik azok a dolgok, amik prioritást élveznek, és muszáj megcsinálni ahhoz, hogy költözhető állapotban legyen. És nyilván hát majd a későbbiekben, ahogy anyagi forrást tudunk szerezni, akkor... Mégis valami távlati terv olyan, hogy határidő, mikorra készül ez el, vagy van valami elképzelés? Én amit szeretnék az az, hogy mindenféleképpen ősszel már beköltözni ide, tehát az iroda. Illetve amit említettem, ez a kis mini állatkert, ez pedig hát szeretném, hogyha jövő nyárig esetleg ez arról két szót mondjál még légy szíves, hogy milyen állatokat terveztek oda. Tehát ilyen abszolút házi állatok, ilyen csak is kizárólag házi állatok, így van, tehát őshonos házi állatokra gondoltam, tehát a fodrostól, lúttól elkezdve a rackáig. Ezek szarvasmarha az nem lenne, mert az már hát macerásabb, inkább egy szép baromfiól, illetve az emlős állatokból ugye a kecske, birka, stb. Ha marad még helyem és anyagi forrásom, azért szeretnék vadállatot, muflon, illetve dámszarvasra gondoltam, ami nagyon jól tartható zárt térbe, tehát nem véletlen vadasparkokban is ezeket az állatokat tartják, de ez egy távlati cél, ez majd később.